Kedves közönség, a következő perceket egy álomban töltsék. Szárnyal a fantázia, nincs semmi kötöttség. Nem számít a befektetett munka, a verstanulás, a költség. A második állép színpadra, hogy a jelenlévők figyelmét felkeltsék. Csukás István, Habci Rakéta művének ötletéből Franke László alkotta meg a produkció szövegét. Budán Eszter és Ocskai Éva tanítók betanították, rendezték e rímek tömegét. Ne várjunk már soká, színpadon a második A. Mondunk egy mesét, talán a valóságban is megtaláljátok a helyét, mert csak tanulsággal szolgál, hogy a gyerek hogyan végezze a dolgát. Hol volt, hol nem volt, talán sose volt. Ez a történet három testvérről szól, akik egyszer nem vigyáztak és eláztak, emiatt persze nagyon megfáztak. Otthonukban mindhárma beleskeznek, a tüsszentések csak úgy repkednek. A mamájuk őket gondosan ápolja, az iskolába járásukat ma elnapolja. Gyerekek, nekem el kell mennem dolgozni, tessék lefeküdni és begombolkozni. Ma ne csináljatok semmi egyebet. Vegyétek be a vitaminokat és a gyógyszereket. Használjátok az ócseppentőt, meg a papírzsebkendőt. Ne csináljatok húzatot, ne nyissátok ki az ablakot. Na ezt mondani sem kellett volna, jobb lett volna, erről nem szólna, mert a gyerekek azt imádják, ha pont az ellenkezőjét csinálják. Érzitek ezt a friss levegőt? Most kapok belőle elegendőt, nem is kérek már zsebkendőt. Én meg már érzem a húzatot, igyon át hát meg nem húzhatod. Nekem valami már csavarja az orromat, nagy tüsszentés lesz, érzem a sorsomat. Nekem is! És most kezdődik a hihetetlen mese, ne gondolkozzatok, hogy ez lehetséges-e. Elrepülnek a náthások szigetére, ahol mindenkinek ez a betegsége. Szeretném megkérdezni, hol vagyunk, egy kicsit elszállt a testünk és az agyunk. Jaj, ezer bocsánat, elnézést! Semmi baj, ismerem ezt az érzést, a zsebkendőt miért nem használod, amiket tovább fertőzöl, megbánod? Itt senki sem használ zsebkendőt, ezért mindenkit megfertőz. Itt nincs zsebkendő, itt senki a szed, itt mindenkire rát is szed. Ezek kultúrálatlanok. Mit tegyünk? Menjünk innen, mert jobban beteget lesz. Terjedő bacillusok szárnyán tovább megyünk. Vitamin sziget a következő leszállóhelyük. Nézzük, ott mi történik velük. Gyertek, tárts ki a szád. Teszek bele vitaminát, jót tesz a szemednek, gyere szemezgess, gyere egyel semmi kétkedés, ettől lesz jó a csontnövekedés. Egészségessé válik hajad a körmöd, meg szép sima lesz a bőröd. Ettől kevesebb letapadtanásom, ez legyen neked is a jó tanácsom. Ha a répát eszed vagy eszeded, erősíti az immunrendszered. Nagyon népes a B-vitamin család, sok betegségre megoldást talál. A hiány a betegséghez vezet, ezért igényli a szervezet.
Javítja a memóriádat meg a figyelmedet, gyere, egyél, nem kell érte fizetned. Jót tesz az izmaidnak, előzi a fáradtságodat, javítja minden adottságodat. Ha nincs C-vitaminod, nem jó érzed magad. Vérzik az ínyed meg a fogad. Ingadozik nagyul a hangulatod, nem az igazi énedet mutatod. Jót tesz az ízületeknek, s minden betegség tünetnek. Gyógyítja a nátátokat, tárcsátok ki a szátokat. Ha nem sült rád eleget a napos szervezeted, kevés D-vitamin kap. Nagyon kell a csontodnak, érezd-e? Vitamint fontosnak, ha beveszel párat, nem leszel fáradt. Az E-vitamin védi a szívedet, és jó hatással van az agyadra. Csökkenti a fertőzések kialakulását, így vigyázhatsz magadra. Védi a sejthártyát, ezért lassabban öregszel, sokáig fiatal maradsz, ha naponta beveszed egyszer. Ez itt a multivitamin komplex összetételű készítmény, a szervezet számára nélkülözhetetlen, ajánlom őszintén. Ásványi anyagokat, nyomelemeket tartalmaz, minden fontos vitaminokat együtt alkalmaz. Segít az ízületek mozgásában, a jó közérzet fenntartásában. Amit hallottam, abból sokat tanultam. Ettől a sok vitamintól félig már meg is gyógyultam. Mielőtt a tudásba mélyebben belemerülünk, kapaszkodjatok a sok tablettától, tovább repülünk. Repültek, meg nem álltak, míg egy mobiltelefon szigetre le nem szálltak. Nézzétek, mindenki nyomogatja a mobilját. Nem is látnak ilyen sokáig, ezt hogy bírják? Szia Kristóf, itt Bende. Fenn vagy a neten? Veszed az üzenetem? Kristóf vagyok, te vagy az megint Bende? Mindig írsz nekem naponta, hetente. Mit csinálsz? Merre találok? Valahol megvárlak. A hátad mögött állok, innen irkálok. Benji, figyelj! Bruno vagyok. Írok neked e-mailt. Telefonon válaszolj, hogy ne veled kimélt. Benji vagyok, Bruno. Szerintem mi már nem is tudunk beszélni. Így fogjuk az életünket leélni. Már leszírom, egyszer felhívlak. A beszélnél az ujjaim gyorsabban írnak. Nem érek rá, mert mindig a telefont kell néznem, ha nincs a kezemben, belehalok, érzem. Milyen furcsa ez a sziget. Nem, milyen szörnyű ez a sziget. Furcsa módon élnek, egymás mellett vannak, de ezek nem beszélnek. Kapcsolódjunk rá az internetre, és szörfezzünk el innen, de gyorsan, nem akarok osztozni ebben az űrőt telefonos sorsban. Kikötnek egy olyan szigeten, ahol mindenkinek fáj a foga, majd elmondják ők, hogy mi ennek az oka. Jaj, hogy fáj a fogam? Nagyon rosszul érzem magam. Ezt a fájdalmat nem lehet kibírni, ettől egész nap nagyon tudok sírni. Mondjátok, mitől fáj a fogatok? Beszéljetek, hallgatok. Én nem hiszem, hogy attól sok csokitól nyalogok átom, meg a sok cukros italtól, meg a kólától. Én sem tudom, mitől fáj, oly nehezem lássik a beszéd, hiszen havonta egyszer használom is a fogkefét. Naponta mos fogat, és ne légy torkos, és gyakran lásson benneteket a fogorvos, rossz ezeket a fogfájósokat nézni, menjünk innen más szigeteket becserkészni. Thank you.
Most hova kerülnek? Olyan helyre, ahol nem sokat ülnek, itt nem fogy sok édesség meg torta, mert itt minden nap megy a reggeli torna. Koncentrálj! 1, 2, 3, 4, mély lélegzetet vég! Formát. Jóvától a közérzetem, ezt naponta érezhetem. Fejlődik nagyon az izmom, érzem, amikor kitapintam. Gyertek, gyertek, újonnan érkezett gyerekek, ha ti is tornáztok, nem lesztek betegek. Na bátran álljatok be közénk, valahova ide elénk vagy mögénk. Sokat tanultunk, de szerintem csak nagyot álmodtunk.